Sziasztok, én Ádám vagyok, és ebben a videóban ezt a Joyo GS5 elektromos rollert fogom nektek bemutatni, úgyhogy maradjatok velem. A Joyo GS5 13 amperes akkumulátorral rendelkezik, ami papíron 50 km-es hatótávot biztosít. Ez a valóságban kb. 30 km terepviszonyoktól függően. A roller teherbírása 120 kg, egy kefe nélküli motor hajtja állandó 500 wattos teljesítménnyel. Nagy ereje miatt meredek emelkedőkön is könnyedén fölmegy. A roller előtt tárcsafékkel, hátul dobfékkel van felszerelve. A rolleren elől is, hátul is kettős felfüggesztés található. A rolleren 8,5 hüvelykes, úgynevezett mélysejt gumiabroncsok található, amiben nem kell levegő, ezért nem tud defektet kapni. A rolleren elég sok lámpa található, elől hátul 3-3 lámpa van. Hátul a sárvédő lévő lámpa, egyben féklámpa is. Úgy kell összecsukni, hogy itt van lenne ez a piros kar, ezt kell meghúzni hátrafele, és így lehet ledönteni a kormányt. Ha nem összecsukva szeretnénk vinni a rollert, vagy csak meg kell emelni kicsit, akkor itt van a hátsó sárvédőnél egy fogantyú, ezen keresztül is megtehetjük ezt. A roller súlya kb. 20 kg, ami egyáltalán nem könnyű. Hogyha hosszú távon kell cipelni, akkor ez nehéz tud lenni. A rollert egyébként csak fekete színbe lehet kapni, mint ahogy itt is van. Masszív báza van a rollernek, nem nyaklik, útközben is stabilan lehet vele menni. A roller semmiféleképpen nem érheti víz, egyáltalán nem vízálló. A rollernek három sebességi fokozata van. Egyes fokozatban 10 km/h-val tud menni,
2-es fokozatban 20 km/h, 3-as fokozatban pedig 25 km/h tud menni. Roller végsebessége 25 km/h. Most nagyjából ennyit szerettem volna elmondani erről a rollerről, menjünk fel egy kör. Close your eyes. Ebből látszik, hogy nincs napi használatban, hétvégete szoktam vele menni, ilyen úgy, hogy ezért megkívült állapotban is van. Eddig teljesen jól működik, nincs vele semmi rossz tapasztalatom, úgyhogy szerintem ez egy jó választás volt. Összegzés. Én tudom nektek ajánlani ezt a rollert, hogyha hosszú távra egy erős motorra rendelkező, masszív felépítésű elektromos rollert kerestek. A mélysejtintás gumik miatt nem tud defektet kapni, ez egy plusz pont a rolleren. Minden esetre én tudom nektek ajánlani, nekem bevált, szeretem, használom is. Ennyi lett volna ez a videó erről a Joyon G5 elektromos rollerről, úgyhogy én most elbúcsúzom, találkozunk a következő videóban. Én Ádám voltam, sziasztok!